Sziasztok! Ma olyan 12 áldozatot hoztam el nektek, amiről lehet, hogy nem is gondolnád, hogy veszélyes egy emberre. Szóval felejtsd el a cápás horrorfilmeket és a vérszomjas farkasról szóló meséket. Ha azt hiszed, hogy pontosan tudod, mitől kell félned a vadonban, vagy akár a saját hátsó kertedben, akkor nagyot fogsz tévedni. Ebben a videóban nem a félelmetes kinézetről rangsorolunk, hanem a kőkemény statisztika alapján. Szóval vágjunk is bele! Kezdjük rögtön a lista legnépszerűbb szereplőjével. Ha azt mondom, veszélyes halad, 10-ből 9 embernek azonnal a cápa jut eszébe. De tudod, mi a kőkemény valóság? Évente összesen nagyjából 10 ember hal meg cápatámadásban világszerte. De ne becsüljük le, mert a nagy fehér cápa egy igazi evolúciós remekmű. Van egy hatodik érzéke. Az órában lévő apró pórusokkal, az úgynevezett Lorenzini ampullákkal képes érzékelni az élőlények szívverése által keltett elektromos mezőt a vízben. Szóval hiába bújsz el, ő konkrétan hallja a félelmedet. A fűrészelt szélű fugai pedig nem csak dísznek vannak. Egyszerre több tonnál szorító erővel képesek ráharapni a prédára, amit aztán egy brutális rázással szó szerint szétszednek. Akkor miért van ilyen hátul a listán? Mert az ember egyszerűen nem ízlik nekik. Túl sok bennük a csont és kevés a zsír. A legtöbb cápatámadás valójában tesztharapás vagy tévedés. A cápa alulról nézve összekeveri a szőrföst egy fókával. Amint rájön, hogy nem egy zsíros fóka vagy, általában tovább is úszik. Persze neked ekkor már hiányzik egy darab a lábadból, de ő nem akar megenni. Szóval statisztikailag nagyobb esély van arra, hogy rádöl egy italautomata, vagy egy leeső kókuszdió végez veled, mint arra, hogy a fehér cápa vacsorája legyél. Szóval ő a lista leggyengébb láncszeme. De valljuk be, azért én továbbra sem mennék be vele egy közös medencébe. 11. helyen a szavanna királya áll. Az oroszlán nem szórakozik, évente nagyjából 200 haláleset szárad a lelkükön. Itt már nem a véletlen balesetekről van szó, ha egy oroszlán éhes, és te az útjába kerülsz, esélye sincs elszaladni. Gyorsabb nálad, erősebb nálad, és a falkában való vadászat miatt esélye sincs a rejtőzködésre. Ami igazán félelmetes bennük az az erejük. Egyetlen mancsütéssel képesek eltörni egy zebra gerincét. De maradjunk annyiban, hogy ő legalább egy őszinte ellenfél. Látod, hallod és tudod, hogy véged. De a lista következő szereplői már sokkal alattomosabbak. Na itt az első nagy meglepetés. Ez a Dundi viccesnek tűnő óriás valójában Afrika egyik leghalálosabb állata. Évente akár 500 embert taposnak laposra, vagy harapnak ketté. Ne tévesszen meg a testalkata. A víziló szárazföldön gyorsabban fut, mint te, a vízben meg gyakorlatilag verhetetlen. Nem azért ölnek, mert éhesek, a víziló növényevő. Egyszerűen csak rendkívül agresszívak és területvédőek. Csónakoddal véletlenül közéjük, és a mély víz közé kerülsz, akkor számodra vége a dalnak. Szóval, ha vízilovat látsz, eszedbe se jusson vele szelfizni. Mint ezt már mondtam, a tengerben nem a cápa fog a legveszélyesebb, hanem ez a szinte láthatatlan kocsonyás izé. Kocka medúzának 24 szeme van, és aktívan tud úszni. Nem csak sodródik, mint a többi társa. A csápjai akár 3 méteresre is megnőhetnek, és tele van olyan méreganyaggal, ami egyszerre támadja meg a szívedet, az idegrendszeredet és a bőrödet. A fájdalom annyira brutális, hogy az áldozatok többsége még azelőtt sokkot kap és belefullad a vízbe, mielőtt kiérne a partra. Évente több százan halnak meg miatta, főleg Ausztrália környékén. Ha egy ilyen telébe kap, nagyjából 2-5 percet van hátra. Ez az igazi tengeri horror. A skorpiókról mindenki tudja, hogy szúrnak, de az kevesen, hogy több mint 2500 fajuk van, miből nagyjából 30 az, ami ténylegesen ki tud nyiffantani egy ember. Évente viszont több mint 3000 haláleset szárad a lelkükön. A leghírhettebb közülük az izraeli aranyskorpió, aminek a mérge egy durva neurotoxikon koktél. Ha megszúr, nem csak fájni fog, hűdő vizesedést okoz és rángatózni kezdesz. A legrosszabb, hogy imádnak bebújni a bakancsokba, vagy a ruhák közé a sivatagi területeken. Egy kis extra info, a skorpiók világítanak az UV-fény alatt. Szóval, ha ilyen helyeken túrázol, mindig legyen nálad egy UV lámpa, ha nem akarsz reggelre egy kellemetlen meglepetést. Na itt már egy igazi nehézsúlyú profiról beszélünk. Krokodil évente kb. 1000 ember teszik meg. Ő nem mérgez, ő egyszerűen elpusztíthatatlan nyers erővel dolgozik. A titkos fegyvere a halálforgás. Miután elkapja az áldozatát a hatalmas állkapcsával, aminek a szorító ereje nagyobb,
mint bármelyik ma élő állaté. Elkezd vadul forogni a saját tengelye körül a vízben, ezzel szó szerint letépi a végtagokat, és darabokra szedi a zsákmányát. Képesek órákig mozdulatlanul várni a víz alatt, mint egy röng. Aztán a másodperc tört része alatt lecsapnak. Ha egy 5 méteres sósvízi krokodil egyszer ráharapott a lábadra, onnantól már csak a szerencsén és a csodán múlik az életed. Na ez az állat, aminek a neve leginkább félrevezető a világon. Úgy hívják csókolózó poloska. De higgyétek el, tőle akarjátok legkevésbé azt a puszit. Évente nagyjából 10-12 ezer ember halálát okozza. A neve onnan jön, hogy éjszaka támad, és előszeretettel csipi meg az embereket az arcukon. A szájuk vagy a szemük környékén, ahol puha a bőr. De nem a csípés a baj. Poloska a csípés után rögtön oda is piszkít a sebre. Ebben az ürülékben van egy parazita, amit te magad dörzsölsz bele a sebedbe, vagy a szemedbe, miközben álmodban megvakarod a csípés helyét. Ez okozza a cságaskórt. Ez egy alattomos betegség. Lehet, hogy évekig, sőt évtizedekig tünetmentes vagy, de közben a paraziták lassan szétágják a szívizmodat vagy az emésztőrendszeredet. Sokszor a semmiből jön egy hirtelen szívleállás, és már kész is a baj. A legijesztőbb, mivel a klímaváltozás miatt melegszik az idő, ezek a poloskák egyre éjszakabbra húzódnak, szóval már nem csak a dzsungel mélyén kell tartani tőlük. Ez a légy pont úgy néz ki, mint ami otthon a rántott ádra száll. De ez a változat a Közép-Afrikában él, és egy parazitát hordoz, ami az álomkort okozza. Évente kb. 10 000 halálesetért felelős. Amikor megcsíp, a paraziták bekerülnek a véredbe, majd megtámadják a központi idegrendszeredet. Miért hívják álomkornak? Mert teljesen felborítja az alvási ciklusodat. Nappal kómás vagy, éjszaka meg fenn kukorékolsz. A végén teljes zavartság, rohamok, majd halál következik. Ellenszer nélkül 100%-ban halálos. Nincs, majd kipihenem, ha ez megcsíp, azonnal orvoshoz kell menni. Egy csiga? Mégis mit csinál? Rám mászik? Vagy megelő? Dehogy! Ezek az apróságok egy olyan betegséget terjesztenek, ami évente több mint 200 000 emberrel végez. A csigák maguk csak a hordozók kibocsátanak egy lárvát a vízbe, ami egyszerűen átfúrja magát az emberi bőrön. Amint bejutsz a tóba, beüt a vénáidba, lerakja a petét szerveidbe, és szépen lassan tönkreteszi a májadat vagy a vesédet. Ha trópusi országban jársz, soha ne fürödj édesvízben. Bármennyire is hívogató, maradj a klóros medencénél. Ott legalább nincsenek bőrfuró paraziták. Na ez fájdalmas kimondani, de a kutyák a harmadik világ legveszélyesebb állatai. Évente akár 59 000 ember hal meg kutyaharapás következtében. De nem a harapás öl meg, hanem a veszettség. Ez a világ egyik legborzalmasabb vírusa. Ha egyszer megjelennek a tünetek, mint a víziszony vagy az agresszió, a túlélési esélye gyakorlatilag nulla. A halálozási ráta majdnem 100%. A fejlett országban a kötelező oltások miatt ez ritka, de Indiában vagy Afrikában a kóborkutyák rengeteg áldozatot szednek. Szóval a cuki kutyus simogatható, de a nyáladzó, zavar, kóbor ettől menekülj, amilyen gyorsan csak tudsz. Na itt már nem babra megy a játék. A kígyók évente legalább 138 000 embert ölnek meg. Sokan azt hiszik, hogy a King Cobra a legveszélyesebb, de a legtöbb áldozatot az apróbb, de rendkívüli agresszív viperák szedik. A kígyó méreg egy zseniális, de borzalmas vegyi fegyver. Van, amelyik a véredet olvasztja meg, szó szerint kocsonyás lesz tőle a vénád, és van, amelyik az izmaidat bénítja le, beleértve a tüdődet is. Így egyszerűen megfulladsz éber állapotban. A legtöbb marás azért történik, mert az ember észre sem veszi a kígyót a zavarban. Egy pillanat alatt megvan a baj, és sokszor órákra van a legközelebbi segítség. És íme a győztes ebben a videóban. Nem az oroszlán, nem a cápa, hanem az apró idegesítő dög, amit egy mozdulattal lecsapsz a falon. A szúnyogok évente több mint 750 000 embert ölnek meg. Többet, mint az összes többi állat ezen a listán. Együttvéve. Most mit számolgatod? Hát lehet, hogy nem. A szúnyog maga nem öl, ő csak a futár. Olyan betegségeket szállít, mint a malária, a dongueláz vagy a zika vírus, vagy hogyan kell mondani. Közben vérszív belefeskendezi a nyálát a bőröd alá, és vele együtt a halálos kórokozókat is. Gondolj bele, az emberiség története során több ember halt meg a szúnyogok által terjesztett betegségben, mint az összes háborúban összesen. Szóval legközelebb, amikor az üvegés hallasz az éjszaka közepén, tudd, a világ leghatékonyabb bérgyilkosával van dolgod. És akkor ez lett volna 12 legveszélyesebb állat. Te megtől félsz esetleg a legjobban? Meg kommentbe, és ha tetszett ez a videó, nyomj egy like-ot, és egy feliratkozás, ha még nem lennél. Csengőt se felejtsd el benyomni, hogy le nem maradj a következő érdekes videóról. Szóval vigyázzatok magatokra, és ha ilyen állatot látsz esetleg, akkor szerintem fuss!